Vasalbert, hókirály. Ott, hol pásztortüzek lobognak az ében, a hegyek felett egy szörnyű szellem jár. Ködben az alakja, éjben az árnyéka, jaj a halandónak, ha elébe áll. Fent a halgitán, a hold bércek között, óriás léptekkel jár a hókirály. Hangozzák a sziklák harsogó hangját, átkozott a lélek, kire rátalál. Csodálatos lények, túlvilági ködben, villogó szemekkel keresik a vért. Csattogó fogakkal hókirály kutyái keresnek a ködben semmit mindenért.